Sziasztok! Arról szeretnék beszélni, hogy szerintem mi a probléma a mostani gyerekekkel, és miért viselkednek így, ahogy viselkednek. Én azt gondolom, hogy szerintem a probléma otthonról kezdődik, mert nem csak megcsinálni kell őket, hanem nevelni is, és tanítani, hogy viselkedjenek, és hogyha kimennek az útra, nem mindig vadállat megy az emberek mellett és nem köszön, mert a többség ezt csinálja, hanem meg kell tanítani őket, hogy köszönjenek az embereknek, mert nem vagy vadállat, hogy mész, épp hogy szarvad nincs, hogy döfjé, ahogy szokták régebben a vének mondani, úgy vannak ezek, hanem tiszteletet meg kell adni az embertársaidnak, hogyha tiszteletet akarsz kapni, hogy ne várd el, hogy tiszteletet kapja, hogyha te nem azt tiszteletet másnak. Ez az én véleményem. Egyesek ott legyártsák a gyerekeket, és mind a vadállatok olyanok.